Sziasztok, Kéminci Kálmán vagyok. 2011 óta dolgozom a Prezinél, különböző pozíciókban, jelenleg Product Manager vagyok. A Product Manager feladata, hogy megbizonyosodjon arról, hogy a csapata olyan terméket állít elő, amely értéket teremt a felhasználók számára. Minimum viable vagy minimum lovable produktot kell elkészítenünk, és egyáltalán mik ezek? Aki termékfejlesztéssel foglalkozik, annak a minimum viable product fogalma bizonyára ismert. Ez arról szól, hogy mi az a minimum követelmény, aminek meg kell felelnie egy adott release-nek ahhoz, hogy használható legyen, vagy ahogy mondja is, életképes. Ez kizárólag arra fókuszál, hogy az adott termék üzletileg sikeressé válhasson. A minimum lovable product ennél tovább megy. Itt maga a termék nem csak hogy üzletileg sikeres, de a felhasználók az első pillanattól kezdve szeretik használni, olyannyira, hogy erről beszélnek, és lelkes felhasználó tábort hozhatunk létre. Ez általában sokkal többet ér, mint bármilyen marketing tevékenység, ezért érdemes ebbe investálni. Mindenképpen célra vezetőbb, ha a minimum lovable productra koncentrálunk. Ekkor a felhasználók olyannyira szeretik a terméket, hogy nem tudnak szabadulni tőle. És tulajdonképpen ez a célunk. Azt szeretnénk, hogy közösségek alakuljanak ki, és azt a minimális funkcionalitást, amit tervezünk, az hatékonyan tudják használni, és szeressék használni. Ennek lényege, hogy nem csak megoldjunk egy felhasználói problémát, de azt olyan módon oldjuk meg, hogy a felhasználó élvezze ezt a megoldást. Azt, amikor egy bizonyos feladatot elvégez, az öröm legyen számára. Ezért újra és újra visszatér a termékhez. Sokan elkövetik azt a hibát, hogy nem dolgoznak designerekkel vagy user researcherekkel. Ezek az emberek tudják hozzáadni azt a plusz értéket a termékhez, hogy szerethetővé váljon. Az, hogy egy termék minimal lovable, ez nehezen mérhető. Ez mindig belsőleg kell érezni, hogy ez a termék olyan, amit bátran megmutathatok. Talán két fontos faktor van, amivel ellenőrizhetjük, hogy ez a termék már eléri ezt a szintet. Az egyik az, hogy büszkeség tölt el minket, mikor ezt látjuk, vagy amikor valakinek bemutatjuk. A másik pedig folyamatosan próbáljuk megmutatni azoknak az embereknek, akiket mi célközönségnek tartunk. Próbáljunk begyűjteni minél több információt, és ezeknek az információknak a felhasználásával próbáljuk továbbfejleszteni a terméket. Fontos olyan személyeket bevonni ezekbe a tesztekbe, akik valóban a célközönséget személyisítik meg. Számtalan módon lehet ilyen usability teszteket végezni felhasználókkal. Ez egy teljesen külön szakmai iparág. De amíg nem rendelkezünk ilyen személyekkel, akik ebben profik, akkor egyszerűen csak mutassuk meg valakinek, és kérjük meg, hogy kezdjék el használni, és figyeljük, mi történik. Valóban az történik, amit mi elvártunk a terméktől? A felhasználó örül, alig várja, hogy használhassa ezt a terméket, vagy esetleg megkérdezi, hogy mikor kerül ez piacra? Ezek mind-mind olyan pozitív megerősítések, amit bele tudunk építeni a termékbe. Ha erről többet akartok tudni, akkor erről egy remek cikk jelent meg a Mediumon. Ez részletesen tárgyalja, hogy mi a különbség a minimum viable és a minimum lovable product között, és gyakorlati tanácsokat ad, hogy hogyan lehet ezeket szakszerűen használni.